Szolgáljatok az Úrnak örömmel, vigadozva járuljatok színe elé. Tudjátok meg, hogy az Úr az Isten. Ő alkotott minket, az övéi vagyunk. Az ő népe és legelőjének nyája. Menjetek be kapuin hálaénekkel, udvaraiba dicsérettel. Adjatok hálát neki, áldjátok nevét, mert jó az Úr, örökké tart szeretete, és hűsége nemzedékről nemzedékre. Amen. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az ő egyszülött fiától, az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Kedves gyülekezet, Isten tiszteletünk kezdetén fennállva énekeljük a 23. Zsoltár első versét. 23. Zsoltár első verse így kezdődik: az Úr én nékem őriző pásztorom. Foglaljuk el helyünket, testvéreim, és folytassuk a 223. énekünk éneklésével Isten tiszteletünket. 223. énekünknek énekeljük az első és az utolsó 3 versét, 6., 7. és 8. versét. Első vers így kezdődik: meghódol lelkem, te néked nagy felség.
ami segítségünk és Isten tiszteletünk megáldása és megszentelése jöjjön az Úrtól, aki Atya, Fiú, Szentlélek, teljes szent háromság, egy örök, igaz Isten. Amen. Halljátok meg, testvérek, Istenünk igéjét, úgy, amint szól mi hozzánk a mai napra kijelölt új szövetségi igeszakasz alapján, Lukács evangéliuma 8. részének 4. versétől a 14. verssel bezárólag a következőképpen. Amíg ezt az igeszakaszt felolvasom, a testvérek foglalják el helyüket. Lukács evangéliuma 8. részének 4. versétől olvasom az igét, a magvető példázatát a következőképpen. Amikor pedig nagy sokaság gyűlt össze, és városról városra sokan csatlakozták Jézushoz, egy példázatot mondott nekik. Kiment a magvető vetni. Vetés közben némely mag az útfélre esett, és eltaposták, vagy megették az égi madarak. Némelyik a köves helyre esett, és alig, hogy kihajtott, elszáradt, mert nem kapott nedvességet. Némelyik a tövisek közé esett, és amikor vele együtt felnőttek a tövisek is, megfojtották. Némelyik pedig a jó földbe esett, és amikor felnövekedett, 100-szoros termést hozott. Amikor ezeket elmondta, így kiáltott, akinek van füle a hallásra, hallja. Megkérdezték tőle a tanítványai, hogy mit jelent ez a példázat. Ő ezt mondta, nektek megadatott, hogy ismerjétek az Isten országának titkait, de a többieknek példázatokban adatik, hogy akik látnak, ne lássanak, és akik hallanak, ne értsenek. A példázat pedig ezt jelenti. A mag az Isten igéje. Akinél az útfélre esett, azok meghallották az igét, de azután jön az ördög és kiragadja a szívükből, hogy ne higgyenek és ne üdvözüljenek. Akiknél a köves helyre esett, azok, amikor hallják, örömmel fogadják az igét, de nem gyökerezik meg bennük. Ezek hisznek egy ideig, de a megpróbáltatás idején elbuknak. A tövisek közé esett mag, ezek azok, akik hallották az igét, de mikor elmennek, az élet gondjai, gazdagsága és élvezetei megfojtják őket, és nem érlelnek termést. A jó földbe esett mag, ezek pedig azok, akik igaz és jó szívvel hallgatják az igét, meg is tartják, és termést hoznak álhatatossággal. Amen. Istenünk áldja meg mindannyiunk szívében az ő igéjét. Gyertek, drága testvéreim, imádkozzunk! Mindenható Istenünk, mennyei édesatyánk, hálát adunk ma Istenéked, hogy megpihenhetünk a Te közeledben, hogy letehetjük a mi terheinket, és választ kaphatunk kérdéseinkre. Tudjuk, hogy Te mindenható Isten vagy, és neked minden a hatalmadban van, az is, ami előlünk még el van rejtve. Ezzel a bizalommal keresünk Téged, és hódolunk előtted, felséges Isten. Adj a szívünkbe csendességet, hogy valóban halljuk, meghalljuk a Te igédet, és ne csak meghalljuk, hanem eljusson a szívünkig. Formálj így bennünket újjá, igéd és szent lelked által. Az Úr Jézus Krisztus nevében kérünk. Ámen. Testvérek, készüljünk az ige hallgatására, és fennállva énekeljük a 266. énekünket,
266. énekünk így kezdődik: szűkölködünk nagy mértékben, segedelem nélkül. Kedves gyülekezet, Istenünk igéjét olvasom közöttetek. A rómaiakhoz írott levél 10. részének 17. verséből a következőképpen. A hit tehát hallásból van, a hallás pedig Krisztus beszéde által. Ámen. Kedves gyülekezet, drága testvéreim az Úr Jézus Krisztusban! Minden egyes Isten tiszteleten azzal a vágyunkkal járulunk az Isten színe elé, hogy az igét ne csak halljuk, hanem értsük is. Érezzük, hogy gyarlóságunkból adódóan szükségünk van Istenünk segítségére, beavatkozására, és ezt az ő szent lelke által valamilyen titokzatos módon el is végzi bennünk. Egyedül a Szentlélek gyújt világosságot a szívünkben, hogy jól értsük a kijelentést, és tudjuk és akarjuk alkalmazni saját életünkre nézve. A Szentlélek világossága nélkül csak csűrjük, csavarjuk az igét, a magunk gondolata szerint értelmezzük, aminek a következménye Isten akaratának totális félreértése. Egyszer egy testvérünk mesélte, hogy rendelt az internetről egy ruhásszekrényt, és amikor megérkezett lapra szerelt állapotban, rögtön hozzálátott örömében, hogy mire a család hazaérkezik, kész legyen a szekrény. Volt a fejében egy kép a szekrényről, amit látott az interneten, hogy kell annak kinéznie. Mondanom sem kell, hogy beletört a bicskája, elakadt a folyamatban. Rögtön mondtam is neki, hogy ezen a nyáron én is szereltem össze néhány szekrényt, de én úgy kezdtem hozzá, hogy az összeszerelési útmutatót vettem alapul, de még így is megesett, hogy kedves presbiter testvérünknek a segítségére szorultam. Hogyha alkalmazzuk az útmutatót, és megpróbáljuk értelmezni. Hit dolgában is találkozunk, testvéreim, hasonló jelenséggel, amikor valakinek van egy képe az Istenről, csak éppen nem a Szentírás tanítását veszi alapul. A Szentírás is olyan, mint egyfajta útmutató, tanít bennünket a hit útján való járásra, vezet, hogy jól rakjuk össze az életünket, rámutat a nehézségekre is, a buktatókra is, arra az esetre is, amikor nem tudunk egyedül megbirkózni egy-egy feladattal, de végső soron mindig felmutatja azt a célt, ahová eljuthatunk, ahová el kell jutnunk, ha megmaradunk ő benne. A magvető példázata ennek az útnak a legelejére visz vissza bennünket, és arról ad tanítást, hogy hogyan fogadjuk az igét. A 8. fejezet elején azt olvassuk, hogy Jézus városról városra, faluról falura járt, és hirdette Isten országának az evangéliumát. Nem csak egy célcsoporthoz szólt, nem csak a kiválasztottakhoz,
hanem bárki találkozhatott az evangéliummal. Sőt, ez volt az Úrnak a célja, hogy mindenki hallja az ő igéjét. És ma is ez a küldetésünk, hogy Isten igéjének, kegyelmének mi is a továbbadói legyünk. Mi csak eszközök vagyunk az Úristen kezében, ez nyilvánvaló, a munkát mindenkor ő maga végzi, ahogy olvassuk is Ézsaiás próféta könyvében, ilyen lesz az én igém is, amely számból kijön. Nem tér vissza hozzám üresen, hanem véghez viszi, amit akarok, eléri célját, amiért küldtem. Micsoda óriási tanítás ez, hogy Isten igéjének ilyen hatalma van. Mi olyan sokszor leírunk embereket, leírunk csoportokat, de Isten csodát tud tenni minden ember életében. Jézus minden egyes szavában ott rejlik a csodálatos tanítás. Egyszerű, mindennapi történettel indít, amely mindenki számára érthető, de a történetben ott van legbelül, el van benne rejtve az Istennek az igazsága, ami azonban nem mindenki számára egyértelmű. Isten országának a titkait nem mindenki ismeri fel. Az ember maga dönti el minden esetben, hogy amikor találkozik az igével, hogyan reagál Isten hívására. Isten az ő bűnbocsátó kegyelmét mindenkinek kínálja, minden embernek kínálja, de csak azé lesz ez a kegyelem, aki azt hittel elfogadja és befogadja az életébe. És már is megérkeztünk a történettől önmagunkig. Mert a történet, amely felkelti az érdeklődésünket, amelyet hallottunk, egyszeriben tükörré válik, amelyben hirtelen meglátjuk saját magunkat. És ha továbbra is hittel nézzük, akkor a tükör ablakká válik, amelyen keresztül meglátjuk az Istent és az ő igazságát. Ez mindenkor, testvéreim, a példázatnak a titka, hogy ott van benne, ott van abban a példázatban a mi életünk, a mi engedetlenségünk, de ott van annak is a lehetősége, amennyiben megértjük azt, hogy Isten ebben a történetben is bennünket keres, hogy megújult szívvel és megújult lélekkel kövessük az Urat. Ezért nem mindegy, hogy hogyan reagálunk arra, amikor az Isten igéje megszólít bennünket. A hit hallásból van. Hallani kell az igét, találkozni kell vele. Jézus meg is magyarázza a példázatban, hogy a mag az Isten igéjét jelenti. És milyen nagyvonalú az Úr, látjuk ebben a történetben. Nagy ívben, bőséggel szórja a magot, nem sajnálja, ha az az útfélre, a köves helyre, vagy a tövisek közé esik. Sokak számára pazarlásnak, vagy egyenesen bolondságnak tűnik, ha olyan helyre szórjuk a magot, ahol úgyse fog kikelni. De Jézus erre azt mondja, emlékszünk talán az igére, én azért jöttem, hogy életük legyen, sőt, bőségben éljenek. Isten szeretete mindenkor túlcsorduló szeretet, mely bőségben árad ránk. Isten szeretetének a megtapasztalói ezt a bőséget élik át nap mint nap, ahogy énekeltük is a szép Zsoltárunkban, azért semmiben meg nem fogyatkozom. Látod-e, drága testvérem, életedben Isten kegyelmének, gondviselő szeretetének ezt a fajta áradását? Hálára indít-e ez téged? Kész vagy-e tovább áramoltatni saját életeden keresztül mindazt, amit az Úr te néked adott? Képes vagy-e tovább adni, magadon tovább áramoltatni az élet igéjét, vagy még mindig saját magaddal vagy csupán elfoglalva? Az első fontos dolog, amit megtanulhatunk ebből a példázatból, hogy a hit hallásból van, de van, aki nem hallja, és nem is akarja meghallani az igét. Ők azok, akiknek a szíve,
A kemény, kitaposott úthoz hasonlít, melyről szinte rögtön visszapattan az ige. Jézus úgy mondja, jön az ördög és kiragadja a szívükből. Az ilyenek semmilyen reakciót nem mutatnak fel, amikor hallják a szabadulás evangéliumát. Ez egyik nyáron családommal Siófokon voltunk, a főtéren, ott sétálgattunk, ilyenkor ugye működik a szökőkút, és egy nagyon érdekes dologra lettem figyelmes, fiatal ember ült a szökőkútnak a peremén, és valami nagyon felkelthette az érdeklődését, mert úgy behajolt, bele akart nézni a vízbe, és amint behajolt, a mellén lévő zsebből kicsúszott a telefonja, és éppen, hogy beleesett a vízbe, olyan reflexel, olyan ügyességgel kikapta a vízből, hogy szinte nem is lett nedves. Ez a kép jutott eszembe, hogy az ördög is valami ilyesmi cselekszik, amikor nem akarja, hogy valakinek az élete megújuljon. Valami ilyesmi történik, amire Jézus utal, az ördög is ilyen jó reflexel rendelkezik, ha arról van szó, hogy valaki távol tartson az Isten szeretetétől. Jön és kikapja az igéket a szívekből, hogy az emberek ne higgyenek, és az emberek ne üdvözüljenek. Mert aki hallja az igét, és hisz Jézus Krisztusban, annak örök élete van. Nem győzzük hangsúlyozni, hogy itt az örök életünkről van szó. A másik fontos dolog, testvéreim, a hit hallásból van, de vannak olyanok, ahogy hallottuk a példázatban, akiknél a kezdeti lelkesedés nem tart sokáig. Ez az a fajta hit, amit inkább csak fellángolásnak nevezhetünk. Hall valamit az Isten szeretetéről, megérinti az ige, megérinti a prédikáció, örül annak, hogy valaki őt is szereti, befogadja az igét, elindul ezen az úton, örül annak, hogy viszont szeretheti az Istent, de amikor már arról kezd hallani, hogy szánjuk oda az egész életünket az Istennek, hogy Isten az egész életünkre igényt tart, amikor jönnek a kísértések, akkor azt mondja, hogy ja, köszönöm, ebből már nem kérek. Akkor meghal az a hit. Valami elindul benne, de hamar elszárad, mert nem kapott nedvességet. Ezt olvastuk az igében. Miért nem kapott nedvességet? Bizony a kövek miatt, amelyek akadályozói voltak annak, hogy növekedjék. Ha valaki látott már Izraelről, izraeli tájakról filmet, vagy valaki volt már ott esetleg, én még nem voltam, egy dolog biztos, hogy fel fog tűnni, ez pedig nem más, mint hogy rengeteg kő van azon a vidéken. Állítólag az egyik rabbi elkeseredésében egyszer így fakadt ki az Istennek, Uram, miért dobtad az összes követ Izraelre? De mit is jelent valójában a kő ebben a példázatban? A kőben megbotlik a lábunk, elesünk, akadályként feküdhet előttünk. A kövek jelképezik a hívő élet buktatóit, a test kívánságát, a szem kívánságát, minden világi kívánságot, amelyek elválasztanak bennünket Jézus Krisztustól, az örök élet kútfejétől. Pedig itt is ott van az örömüzenet. Lehet találni vizet, lehet találni békességet, lehet találni reménységet, csak Jézus Krisztusnál kell keresni. Jézus János evangéliumában olvasunk erről, egyszer így kiáltott fel, ha valaki szomjazik, jöjjön hozzám és igyék. Ilyen egyszerű ez ma is. Isten így vár bennünket egyszülött fiában, az Úr Jézus Krisztusban magához. Halljuk, hogy mit mond Jézus. Értjük, hogy mit mond nekünk. Mindenki jöhet, mindenkit vár, mindenki, aki változást akar az életében. Mert Jézus közelében találjuk meg egyedül azt, ami hiányzik az életünkből. A Bibliában nagyon sok bátorítást találunk arra nézve, hogy a hitünk ne csak egy szalmalánk hit legyen, hogy ne csak egy fellángolás legyen. Éppen ezért, testvérem, olvasd az igét rendszeresen,
imádkozz rendszeresen, keresd a lehetőséget a közösségre, kerüld a kísértéseket, az olyan helyzeteket, ahol érzed a gyengeségedet. Mindannyiunknak vannak az életében ilyen területek, ahol gyengék vagyunk, ahol érezzük azt, hogy hamar elbukunk. Távol tartsuk magunkat ezektől, és így fogunk tudni erősödni a hitben. Megérkezünk a harmadik állomáshoz is. A hit hallásból van, de vannak, akiket jobban érdekel az, amit a világban hall. Ez a harmadik fajta talaj talán a legveszélyesebb az összes közül, mert talán ez leginkább jellemző a mai keresztényekre. Ez a harmadik fajta talaj, a tövises talaj, Jézus szerint a tövis az élet gondjait, gazdagságát és élvezetét jelenti. Testvéreim, rögtön tisztáznunk kell, hogy Isten soha nem ellensége a mi örömünknek. Ő azt akarja, hogy örömmel végezzük a munkánkat, a szolgálatunkat, örömmel járuljunk a színe elé, ahogy hallottuk a köszöntő igében is, és ezt az örömet lássák rajtunk az emberek, akik a környezetünkben élnek. Isten nem ellensége az ember jólétének, gazdagságának, mert minden áldás végső soron az Istentől származik. Mindent tőle kapunk az életünkben. Tehát akkor még mindig ott a kérdés, mi ezzel a probléma? Míg a köves talajnál azt láttuk, hogy ott elbuknak az emberek. Ott feladják az emberek a kísértés miatt, itt a tövisek között nem történik semmilyen különös bűn. Egyszerűen csak arról van szó, hogy az emberek élvezik az életet. Isten olyan sok csodálatos áldást ad nekünk, olyan sok mindennel gazdagítja az életünket, olyan sok lehetőségünk van, hogy kikapcsolódjunk. Ízletes ételeket fogyaszthatunk, gyönyörű tájakat láthatunk a világban, csodálatos helyeket kereshetünk fel. Megint csak kérdezem, mi ezzel a baj? Ha Isten jót akar nekünk mindenkor? Az a baj, drága testvéreim, hogy olyan sok lehetőségünk van ebben a világban, és ezek a lehetőségek, itt jön a lényeg, mindegyik a mi időnkre pályázik. Mindegyik a mi időnkre pályázik. Isten megadja nekünk a lehetőséget, hogy örüljünk az életnek, örüljünk a talentumainknak, amiket tőle kaptunk. De amikor ezek átveszik az uralmat az életünkön, és elfojtják Isten igéjét a szívünkben, elfoglalják Isten helyét a szívünkben, akkor tövissé válnak, mert megakadályozzák a lelki növekedést, azt a lelki növekedést, amit az Isten látni akar az életünkben. Mert a hitben való növekedéshez is idő kell. Idő kell. Milyen találó a mi magyar nyelvünk, figyeljük csak meg. Időt kell szakítani az imádságra, a Biblia olvasásra, az Istennel való csendességre. Ez mind-mind idő. És a napunk, akárhogy számoljuk, 24 órából áll, 1440 percből. Testvérem, hogy osztod be naponta ezt az 1440 percedet, amit az Isten ad neked? Hogyan osztod be az idődet? Mennyi időt fordítasz lelki növekedésedre? Vagy akarsz egyáltalán növekedni? Célod-e az, hogy közelebb kerülj az Úrhoz? Ezért veszélyes ez a fajta talaj, a tövises talaj, mert talán észre sem vesszük, hogy ez a sok-sok világi impulzus mennyire megfojtja a hit életünket. Mert mindig van valami foglalkozásunk, mindig van valami foglaltságunk, teendőnk. Ezért ritkábban jutunk el a templomba. Nincs időnk sokszor otthon a személyes csendességre, imádságra, a Biblia olvasásra. Akarjuk, hogy növekedjünk a hitben, de mégis ott van a kifogás, hogy nincs rá idő. Az emberek manapság több időt töltenek a televízió előtt, több időt
foglalkoznak a telefonjukkal, mint Isten igéjével. És ezek a hétköznapi dolgok, amelyekre időt fordítunk, ezek nem bűnös dolgok, ezért gondoljuk azt, hogy nem árthatnak nekünk semmit. Valójában azonban elfojtják a növekedésünket, hátráltatják a lelki fejlődésünket. És mi történik? Az, amit Jézus mond, nem hoznak termést. Növekednek talán, de a növekedésük visszamaradhat. Még termést se hoznak, vagy ha hoznak is, nem ehetőt. Kicsi, savanyú, keserű, fejletlen az a gyümölcs. Pontosan ezért mondja azt az apostol, ne szeressétek a világot, se azt, ami a világban van. Ha valaki szereti a világot, abban nincs meg az Atya szeretete. Mert mindaz, ami a világban van, a test kívánsága, a szem kívánsága és a vagyonnal való kérkedés, nem az Atyától, hanem a világtól van. A világ pedig elmúlik, és annak kívánsága is, de aki Isten akaratát cselekszi, megmarad örökké. Végezetül, testvéreim, a végére marad a jó föld, a hithallásból van. És aki nem csak hallgatja az igét, hanem előkészíti a szívét az ige befogadására, arról azt mondja az Úr, jó szívvel hallgatja az igét, és forgatja azt a szívében, foglalkozik vele, annak az életéből az eredmény soha nem marad el. Annak a hite erősödik, békessége növekszik, élete a helyére kerül, és megindul a lelki növekedés. Testvéreim, annak érdekében, hogy a mi szívünk is ilyen jó föld legyen, mert ez a cél, és remélem mindannyiunknak ez a célja, művelni kell a földet. A kemény, útmenti földért nem kell semmit tenni. A köves talajért sem, sőt a tövisekért sem, nőnek azok maguktól. De a jó földre, az Úr ezt várja tőlünk, hogy jó föld legyen a szívünk. A jó földre ügyelni kell, figyelni kell, művelni kell, gondozni kell. Adja az Úr, hogy mindig legyen kész a szívünk Isten igéjének a befogadására, hogy termést hozzon az életünk, és bővölködjünk Isten áldásainak gazdagságában. Adja meg az Úr ezt mindannyiunknak. Amen. Testvérek, feleljünk az igére, és helyünkön maradva énekeljük az 549. énekünknek a 3. versét. 549. énekünk 3. verse így kezdődik. Szakaszd el hát most is szívünket, minden érzésünket. Gyertek, imádkozzunk! Úr Jézus Krisztus, hálát adunk neked, hogy ilyen nagy gondod van mindannyiunkra. Egyen-egyenként ismersz bennünket jól, és tudod, hogy éppen most mire van szükségünk. Vezess, Urunk, bennünket magadhoz, hogy a mi szívünk
jó földként fogadja a Te igédet, éltető szavadat. Megalázzuk, Urunk, magunkat előtted, és hálát adunk mindazért, amivel meggazdagítod az életünket. Köszönetet mondunk mindazért a sok-sok áldásért, amelynek birtokosai lehetünk e földi vándorútunkon. Kérünk Téged, legyen a Te áldásod ezután is mi velünk. Őrizd meg az életünket, erősítsd a hitünket, áld meg gyülekezetünket, közösségünket. Add, hogy az igédnek ne csak hallgatói, hanem befogadói, megtartói és továbbadói is lehessünk. Eléd visszük imádságban beteg, gyászoló, szomorú szívű testvéreinket. Áld meg és erősítsd meg őket mindenkor. Hallgass meg a könyörgésünket, a Te egyszülött fiad nevében kérünk. Ámen. Most azért gyertek, imádkozzuk el együtt a mi Urunktól tanult imádságot. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a Te neved. Jöjjön el a Te országod, legyen meg a Te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Mindennapi kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert Tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mind örökké. Ámen. Testvéreim, Isten tiszteletünk végén, hogy tudjunk egymás dolgairól, hallgassátok meg a hirdetéseket. Múlt héten itt Balatonszászon voltak az ökumenikus alkalmak, az ökumenikus imahét keretén belül. Én hálás vagyok ezekért az alkalmakért, hogy valóban felekezetre való tekintet nélkül együtt voltunk az Úrban. Bár a hét egy kicsit nehezen indult, hiszen kedden pont itt, amikor mi kezdtünk, olyan sikos volt itt a templom környéke, hogy én gondolkodtam, hogy na hát nagyon kevesen leszünk, de azért voltunk, hála legyen az Úrnak. Hordozzuk imádságban ezeket az alkalmakat, amikor valóban együtt tudunk szolgálni, és egymás hite által erősödhetünk. Ha valakit érdekel, és szeretné még ezt folytatni, előttünk lévő héten az Őszöd-Szemesi körzetben lesznek ezek az ökumenikus alkalmak, szeretettel várjuk a testvéreket is ott. Holnap 4 órakor bibliaóra itt Szárszón, a gyülekezeti teremben. Itt van a lehetőség arra, hogy erősödjünk az igében. Hétfőn 4 órakor bibliaórára hívjuk tehát a testvéreket. Kedden 4 órára várom a presbiter testvéreket gyűlésre, meghívót kiküldtük, várjuk a testvéreket. Választók névjegyzékét, ami az asztalon található, meg lehet a testvéreknek tekinteni, és mához egy hétre, 10 órától istentiszteletre hívogatunk mindenkit. Záró énekként énekeljünk egy új éneket, tanuljunk meg egy új éneket. A 764. énekünket énekeljük, ez a régi énekeskönyvben nem szerepel, próbáljuk meg így ennek a dallamát elsajátítani. 764. énekünk így kezdődik: ha utam borítja felhőnek árnya.
Vegyük fennállva Istenünk áldását. Minden gondotokat őre elvessétek, mert neki gondja van rátok. Ámen. Áldás békesség.